így alá egy kicsit. Addig szétbontjuk a szerkót, és nézzük, hogy ebbe a frontál vonulásba lesznek a halak. Szerintem igen. Egy kicsit ilyen. Jaj. Egy kis kaotikus állapot, de azt majd mindjárt néha jobban rákezd, néha ellecsiglapodik, de egyébként szerintem ilyenkor is étvágyuknál vannak a ragadozók. Valamelyik nap néztem, AliExpress-en rendelt valaki botot, és ugye nem volt rajta se bot. A bot, orsó, ugye nem volt befűzve semmi se, és ugye a srác az így, és akkor mindjárt prezentálom is, mondjuk elrakta az orsót, befűzte a zsinort, és így húzta volna meg, és körülbelül a harmadik-negyedik gyűrűsornál így meg is recsent a bot. Hát, pedig nagyon ajzározta, pont ott volt a rablás. Mondom, hogy ilyenkor is eszik azt szerintem. A lényegre visszatérve, mármint erre az AliExpress rendelésre, egy srác egy pillanatok alatt letört, csórókám, ilyen 3-8 grammos botot vásárolt, vagy valami, lehet, hogy rosszul mondom, 2,8-esat valami ilyesmi, csak így meghúzta, így és csat! Akkor kérdezi, hogy hú, magától, hogy na ez vajon hogy történhetett? Hát anyaghibás, szar, olcsó botnak ez az ára, úgyhogy soha nem lehet tudni. Én azt mondom, hogy AliExpress-ről én már rendeltem, de ilyen nagyon lágy botokat nem. Hát lehet, hogy benne van az, hogy most rendelsz, és akkor van egy-kettő, ami, de hát most beleáldozol 20 000 forintot egy botra, és akkor megérkezik, vársz rá egy hónapot, vagy nem tudom, másfelet. Nagy örömmel mennék ki vele, és akkor már egy felfűzésnél elhasonlik. Az nem jó jel. Az nem jó jel. Én azt mondom, hogy ne Aliról, bár én is rendeltem, az én botaim, az én botjaim, amit rendeltem, nem törtek el, de inkább még tegyél hozzá, egy picit várjál, tegyél még hozzá egy kis pénzt, még várjál. Tudom, hogy nagyon menni horgászni, nagyon kéne már az a bot, amit szeretnél valami hasonló dobótartományban. Ott van megint a rablás, de ne, higgyétek el, inkább várj, és akkor még, mert hogy oda még visszaküldeni, és akkor disput, tehát ez a reklamáció, ugye ez nem jó, meg mire ugye visszautalják pénzt, stb. Mert hogy ez meg az, hát most mivel bizonyítod, hogy eltört a bot? Most a szállítás során kibontod, és úgy van eltörve, az megint más, de most ilyen befűzöd meg, mit tudom én, és akkor úgy eltörik, ez, vagy használat közben is eltörik, azzal már nem tudsz mit kezdeni. Vásároljatok itthonról botot, és akkor itthon van garancia mindenre. Ott is van, nyilván csak körülményesebb, meg hát az idő. És akkor ez sokkal jobb, ha belföldről vásároltak. Mondom, inkább még. Tegyetek hozzá egy kis pénzt, amit kinéztetek, nézzetek egy másik kategóriát, kicsit drágább, legyen kicsit drágább. Vagy, de ha nem is drágább, csak az, hogy itt belföldről bármi van, még mindig vissza tudod vinni, nyilván látni fogják, hogy nem fog használva a bot, stb. És akkor neked kicserélik, vagy visszafizetik az árat, teljesen mindegy, hogy miről beszélünk. De az, hogy külföldről, az még hogyha vissza is cserélni, az biztos, hogy nem fogják, inkább visszautalják az árát, csak azt, hogy bizonyítási eljárás, tehát hogy most milyen úton, módon keletkezett ez a hiba,
és akkor majd visszaküldik, tehát akkor benne van a pénzed, ugyanúgy nem horgászol az általad kiválasztott botra, tehát nem éri meg. Belföldről, az a biztos. Jó, ennyit erről. Jaj, és a szélébe. Nem tudom, vette a kamera. Pont az ujjamat babráltam. Erre mi van? A süci. Hát gyerekek. Már itt volt kint a parcellán, az ujjamat babráltam. És... hát most mondjátok meg, de gyönyörű. Erre rávágott. Vagy ne követte? Vagy nem tudom, de az biztos, hogy... Az biztos, hogy... Még hozzá szép is. Jaj, Istenem. Na. Ennyi barátom. Na. Tessék. Hát nem csukát akartam fogni, de mindig vannak meglepetések. Így a balinos csali, úgy látszik, hogy csuka mindenre rámegy most. Hát egy ilyen szép kilós forma. Ja, megszabadítjuk a horgát, vagy a horoktól. Ez az egyik. A másik meg. Ez meg itt van. Jaj. Na. Visszaesett. Visszament. Szoktam ennyit nyáskodni. A rablóbanda. Rablóbanda, mindenre rámegy most.